Nem miért faszom van ezzel? Ja, megy el. Azért a tapar ez. Erre, Gyura. Óvatosan, apád segít. Nem érzek rajta. Nyugodtan. Nem? Homma. Itt van. Ez rajta van. Hát értem. Na, jó. Tartsa most leventem. Mert ne baj nem. Lassan. Itt a legizébb. Legez. Hozzad nekem merítét, Gyuszi. Jó. Maradj átra a merítét. Elhozom. Ne rángass, tartsad. Engedj neki, kevés az előke. Elmenjen. Itt tartsa, most a fejtre. Hagyjál neki mindig előkét, ilyenkor fel kell a botot húzni, hosszú előkével kell fárasztani. És nem edesül neki, tartod. Hagyj menjen, ha menni akkor. Nem, megy, látod? Nem szabad úgy, hogy teljes rövidre van hagyva. A partnál mindig adni kell neki hosszú előkét. Lassan, nem kell sokat. Ne tekerd ilyenkor sose le teljesen Levente. Nagyon letekered azt az előkét, nagyon feltekered. Ilyenkor már borbul fárasztol. Ilyenkor már botnak a rugalmasságával. Most már nem... Jó, ne, semmit ne csinálj. Szerintem az ponty. Levente, nem baj, az a ponty. Az a jó. Azért jöttünk, nem? Mindegy, az. Csak nem kicsi. Legyen meg. Ilyen időt állok. Most ilyenkor hajfáradja fel magának ki. Kicsit tartsa. Fel akarom. Tartsa, ne hogy jó, kicsit megállják. Csak jó, elég. Pumpálnak lassan. Nagyon picit a fejéken állíts, az feszesebbre. Mert így csak egy helyben mozog a hal, nem fárad. Úgy kéne amúgy izére a fejeket. Jó, de teljes lágyra nem kell, mert akkor nem izé. Tekerd, lassan, nem rángatod. Ez pont jó fék, mert megy szépen. Ja. Tartod. Nem kell vele Levente, ha akar, hagyj menjen. Nyugodtan. Érzem, hogy jó. Fúma volt még. Jó, kicsit tekersz rá, kicsit nem szokott, de nem rángatod, tekersz lassan. És tartod. Jó. Nem akarnak felbukkanni. Tartod. Meg bele Ne erőltesd, mert akkor elszakad minden. Ez a szája. Kicsit teker rá. Kicsit balra fele húzzad. Jó, hát ez nem kicsi. Akkor tartod. Semmit ne csinálj. Hopp. Hogy fáradja magának elfizé. Jó. Tekersz, egy-kettő, jó. Még a ritkor se látszik. Hát az színig hajlik te. Nem baj az, hagyd dolgozzon a bot. Nem a múl, ez valami biztos. Teker utána lassan jön. Hozzá egy jó szó. Teker utána egy kicsit. Jó. Jó? Most csak óvatosan húzzad. Picit. Jó. Lassan nem ér fel. Köszönjük jobb szinten. Nem akar feljönni. Lassan, jó. Mert folyamatosan levisz annyit, amennyit te felhúzol a fékről. Tegerd benne kicsit. Jó. Túl gyenge a fék amúgy szerintem. Mi? Nagyon gyenge, mert mindig annyit levisz. Vagy egy kicsit fogjál rá ilyenkor dobra néha. Ha a féken nem is engedsz. Dobro lement, a gósónál. Úgy bizony. Gyere fel. Teker utána egy kicsit. Jó. Ne rángass. Fogjál ugyan kérem oda. Ne fogj. Hol foglak? Itt fogom, ahol kell. Igen.
Jó kezded, de gyorsan már. De szép. Jó csej. Lassan. Most már ne tekerj fel többet. Öcsém, ez 10 pluszos lesz. 10? Sejt. 20. Elhúsz, nem, de. Ez hatalmas. Lassan, azt a motor, semmi ne csinálja. Kicsikét teker el. Lassan, jó. Ennyi. Erre tartod. Oda figyelj mindig. Teker. Most tekert, húzzad apádnak a belőtérhálóhoz. Nyugi. Húzzad. Tartsad, úgy teker. De nagyon leteker, nagyon leengedted. Teker kicsit rá. Jó, annyi. Bemegy a stég alá. Gyere meg, gyere egy kicsit. Ez 15 biztos, de... Úristen, Lassan. ezt vártok. Teker egy kicsit rá. Jó. Most már feljön. Ja, fel. Nem jön még, az fel. Tartsad, öcsém, tartsad. Te ne erre ütes, csak finoman. Csak semmi ne rángos el, fiam, mert el fog szakadni a szája. Egyszer fogok szegényt. Kicsit tekerre. Jó, elég. Most húzd fel. Itt fele húzod apád fele a merítőhálóba olyankor. Jó. Adj el. Öcsi! Öcsök, ezt akarnak. Csap bele. Segíts apádnak. Segítek. Várjál. A telefon csaptad. Érzed ma? Még nem. Még kiemelés. Menjél, segíts neki. Olyan mostak hátra van, mint egy törzsnek. Apád hagy hozzá majd ki. Gyere, fiam, ide. Hova kiemeljük. Gyere, fogd meg, ide gyere fel. Nekem kiemelni. 3-ra. Várjál, tekerek még rá. Na! 2, 3. Menjél felfele. Mossol. Vigyázzunk. Lassan, nyugodtan. Na felső halálnak nem is rossz. Rá, oda mellé. Most már a kamerába, hogyha megy. Fotka. Önts rá a földnek a kezébe. Köszönésért. Önts rá vizet, fiam. Már jött a Önts rá fárasztás. vizet. Köszönj el az követőitől, köszönj el. Hello, sziasztok! Az idei első, hát mondjad. Az idei első Nagy Pecán egy kezdési pont. Nem is rossz. Jó, az este fog menni. Én csak hol beülnek. Beeszedte a tigris. Ezt fog meg Levente a burut. Légy szíves. Ja, jó. Most köszönj el és leállítom. Sziasztok! Mondjál valamit. Jövünk egy új videóval.